hátam! Jaj, a hátam oda van! Szomszéd bácsi kiborozta csúfosan! Átkozott a görcsös fütkös somnyele, melyel engem oly pogányul csépele. Miért is tart hát kertet, s benne körtefát? És az Isten rágyümölcsöt minek ád? Csábítólag kandikált a körterem, csábjait ki máshol se állhatám. Átugrott a palánkon, átesém, hogy megingott bele májom és vesém, s nem elég ez, szomszéd bácsi rajta kap, s akkor jött még a valódi haddelhad. Én teremtőm, miért is éltem egy napot? Megrakott, hogy minden csontom ropogott. Nesze, mondta, nesze másik harmadik, s a minden tudó tudja hányadik. Jelen volt a holdvilág a lagzinál. Búsan nézte, szomszéd bácsi mit csinál. Fellegekből vett magára gyászmezet, s megosztva szenvedésem könnyezett. Ő, csak ő nem könyörül-e egyedül? Három a tánc, mondta, s egyre hegedült. Hegedült a bottal hátam közepén. Keservesen, siralmasan jártam én. De szen jól van, kieverem én a bajt, s visszakapja még a kölcsönt, vissza majd. Tudjuk hányat vert az óra, tudjuk ám, ön is rakat hűzze rossz fát, bácsikám. Ablakunk az esténke melsompolyog, vettem észre hányadál van a dolog. Más szemében ő a szálkát megleli, s az övében a gerendát feledi. A deák névászonánál ő se jobb, engem dönget a lopásért, szinte lop. Lopni jár ő, csókat lopni nénihez, míg anyánk a Bibliában levelez. Tegye lábát ablakunkat ezután, fogadom, nem nézek által a szitán. Megugratni, vagy anyákat hívom át, vagy leöntöm